Legutóbbi videómban a magyar gazdasági vezetés strukturális problémáiról meséltem, de nem fejtettem ki, hogy milyen dolgokra gondolok, amikor gazdasági álmokfutást emlegetek. Ezek közül az első és sok szempontból a legfontosabb dolog a vállalkozások helyzete. Ki ez a suttyó? Suttyó? Én kérlek, kis vállalkozó vagyok. Belőlem épül fel az ország gerince, és sok... Mert egy jól működő, támogató környezetben a virágzó mikro, kis és közepes vállalkozások munkát adnak sok embernek, és jólétet teremtenek. A vezetés és a vállalkozások egymást támogatva kellene, hogy átsegítsék az országot a gazdasági válságokon, és együtt kellene, hogy növekedjenek, amikor jól megy a szekér. Amit most elmondtam, az kb. Ausztria működési modellje, amit ugye utol akarunk érni. Csak sajnos nálunk a kormány nem ilyen környezetet alakított ki, ezért ebben a videóban arról vagyok kénytelen beszélni, hogy a vállalkozásaink miért nem képesek kirángatni az országot a gödörből, ami persze összefügg azzal is, hogy miért nem érdemes Magyarországon igazi vállalkozásba kezdeni. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok! EPP vagyok, és elmélkedek. Most éppen a magyar vállalkozásokról. A hanyatló nyugaton a vállalkozó, ha kitalál valami vállalkozást, akkor pénzt tesz bele, és ha bejön, akkor kaszál, ha meg nem, akkor rápacsál. Na így megy. Ott, ha kitalálom, hogy mondjuk papucsorrára pamutbojtot akarok gyártani, akkor csinálok egy üzleti tervet, kiszámolom, mennyi pénz kell, mikor térül meg, és ha tetszik, belevágok. Bérelek egy gyárcsarnokot, veszek bele pamutgombolyitógépet, felveszek szakképzett pamutgombolyitókat, meg szélzest, meg pénzügyest, aztán dolgozunk. Jó sokat. Egy idő után pedig kiderül, hogy nyerünk, vagy vesztünk. Magyarországon ez másképp megy. Itt unorthodox módi van. Egyrészt van egy vállalkozói réteg, akinek ha bejön a vállalkozás, akkor a hasznot megtarthatja. Ha pedig nem jön be, akkor a magyar állam a mi adóforintjainkból kártalanítja. Például Mészáros Lőrinc, miután megvette a mátrai erőművet, rájött, hogy arra bizony költeni kéne rendesen, ezért kivette belőle a rekultiválásra félretett pénz egy részét, majd haszonnal továbbadta az egészet a magyar államnak. Vagy itt van Tiborcs üzlettársának zuglói ügye. A helyiek tiltakozása ellenére a pofa ásott egy gödröt, majd amikor rájött, hogy nem tudja hazavinni, olyan keservesen sírt, hogy megvettük tőle 244 milliárdért. És ez nem vicce. Fejenként 24.400 forintért vettünk egy betontorzót, meg egy nagy lyukat a fővárosban, csak azért, hogy ne a neres fazon fizessen rá, hanem mi. Na, ezzel szemben a mezei vállalkozó, például te és én, ha elkottázza, jön a NAV, és ha maradt valamije, azt is elviszik. Mert ugye a mezei vállalkozói réteg a kárt tarthatja meg. Siker esetén viszont van rá esély, hogy az első körből megkeresik, és elérik, hogy a céget eladja nekik. Ha meg nem adja, akkor jönnek az alternatív módszerek. Például kiküldik a NAV-ot, vagy hoznak egy jó kis törvényt, mert hát az állami szervek és a törvényhozás az mind-mind a haverok helyzetbe hozására valók. Konkrét eset. Egy ESMA nevű cég csinálta a villanypóznák tetején az elefántfül hirdetéseket, de mivel nem akarták eladni a céget, törvénybe iktatták, hogy az elefántfül veszélyes, a cég tönkrement, bagóért fölvásárolták. Azóta az elefántfül nem veszélyes. Az új neres tulaj meg már gennyesre keresheti magát. Persze, ahhoz, hogy olyan sikeres legyél, hogy a fele barátok elkívánják a cégedet, ahhoz elég keserves út vezet. Például meg kell küzdened a magyar bürokrácia százfejű sárkányával, akitől még a Fidesz is megijedt. Meg se próbálták legyőzni, hanem 14 éve etetik, növelik,
Helyette a saját maguk által kreált rezsidémonnal küzdöttek, legalábbis a propaganda szintjén. De ott is csak addig, míg a rezsi probléma meg nem jelent ténylegesen. Aztán itt vannak az adóterhek. De erre mondok egy durvát. Az adók mértéke közvetlenül nem számít a vállalkozásoknak, mert ugye áthárítják a vásárlóra. Viszont közvetve nagyon is számít, mert a vásárló se hülye. Ugyanis ha itt drága, akkor máshonnan vásárol. Így a valóságban a vállalkozó választhat. Amiatt akar tönkre menni, hogy nem hárít át, vagy amiatt, hogy elpártolnak a vevői. Például a magyarok átjárnak a környező országok szupermarketjeiben nagy bevásárolni. Aztán számos termék lényegesen olcsóbb külföldről interneten megrendelve, még a vám és áfa megfizetésével is. És ezzel nem csak a vállalkozók járnak rosszul, hanem a magyar kormánybevételi céljai sem teljesülnek. Hát ahogy a mondás is tartja, aki sokat markol, keveset fog. A vállalkozásoknak a kiszámítható, tervezhető jogi és politikai környezet kedvez. Van elég bizonytalanság az üzleti életben magában, nem kell, hogy a kormány is fokozza. Na mi ezt élből bukjuk. Itt a bármikor van. Az, hogy a kormány bármikor hozhat egy olyan rendelkezést, amivel kihúzza a lábad alól a talajt. Bármikor egy tollvonással megszünteti a kedvezményt, amivel számoltál. Tehát ahogy a katával tették. Bármikor kitalálhattak egy névre szóló különadót, vagy bármit. Itt nem tudod, mi lesz holnap. Jó, mondjuk annyit azért biztosra lehet tudni, hogy a nagy támogatásokat a multik kapják, az állami tenderek le vannak zsírozva, az EU-s pénzek a haverok felé terelve, az egyszerű mezei vállalkozó számára, meg olyan pályázati rendszer van, hogy mire betöltődik a weboldal, már elfogyott a keret. Mondjuk Széchenyi hitelt lehet kapni, de mire veszed fel? Tehát egy ilyen környezetben mit írsz az üzleti tervbe? Hogy ha nincs senki a NER-ben, akinek jobban kell a profitod, akkor 5 év alatt megtérül a beruházásod? Vagy mit? Aztán ott van nekünk a kamara, ami egyenlőre kb. Annyit csinál, hogy minden vállalkozást lehúz 5000 forintra, mely összeg szokás szerint elveszíti közpénz jellegét. Nem sok pénz, de lehetne belőle értelmes dolgokat csinálni. Találkozókat, vagy közös beszerzéseket szervezni. Pályázatfigyelő és író szervezetet fenntartani. Nem kell feltalálni a meleg vizet, csak át kéne venni a megoldást a hanyatló nyugattól. Például képzeljetek el valami olyasmit, hogy a kamara szervezésében egy komplex beruházáshoz különböző profillal rendelkező cégek állnak össze, és csapatként pályáznak a megvalósításra. Persze millió cégtől 5000 forintot zsebre tenni a semmiért sokkal egyszerűbb, mint segíteni, nem? Ja, és még mindig csak a felszínt kapargatom. Nem részleteztem a piacot torzító intézkedéseket, csak körülírtam a legfontosabbakat. Nem beszéltem a félelemről és a függőségről, mert az maga akkora téma, hogy saját videót érdemel. Szintén nem beszéltem arról, hogy egyesek szerint 3 vállalkozás van Magyarországon, a külföldi, a neres, meg az első 2-től többé-kevésbé függő mikro, kis és közepes vállalkozások. Ugye azért többé-kevésbé, mert a megrendeléseik nagy részét az első 2-től kapják. Mások szerint meg az a felosztás, hogy vannak a lopható és nem lopható iparágak. Erről a témáról van egy zseniális cikk a 444-en, amit belinkeltem a videó alá. Ez egy 8 éves cikk, és csak annyi változott, hogy egyes szektorok a nem lophatóból a lophatóba kerültek, mások meg kikerültek onnan, mert már teljesen a NER kezében vannak. Amúgy az én szememben egy kisebb nemzeti hős mindenki, aki ilyen körülmények között vállalkozni mer ebben az országban. Na jó, a minimálbérre bejelentett luxusautós vállalkozó hősiességében azért nem vagyok annyira biztos. És végezetül annyit még hadd mondjak el, hogy a magas hozzáadott értékű iparágak egyenlőre még viszonylagos biztonságban vannak a NER-től, ami ugye logikus,
hiszen értéket teremteni ezek a neres fiúk nem tudnak. Erről szól egyébként egy korábbi videóm, amiben arról mesélek, hogyan zárta magát a korrupció csapdájába a magyar nemzeti oligarcha réteg, ami miatt az oligarchák cégei sem tudják kihúzni a gazdaságot a bajból.